Na, nem New York, nem New York. Hol van ez a Garfield? Ez? New Jersey-ben. Ja, akkor várjál, bezoomolok, Úgy jó, ott állj meg. Ott van Garfield. Na, akkor figyelj. Ott van Garfield. Akkor itt elmész jobbra, és akkor megyünk Garfield. Mi elindultunk már, úgyhogy indulunk felétek, megyünk Garfield-dal a New Jersey-be, oda is fogunk érni április 13-án, egy szerencsés nap lesz. Európából jöttünk, híres mesterségünk címere, ugyan nem takarítónő, de el fogjuk esetleg veletek együtt énekelni, vagy hogyha olyan kell lesz, eltáncoljuk nektek. Hatalmas házi buli készülődik tehát New Jersey-be, a Magyarok Házába, a Magyarok Klubjába. Tudjátok, ott lesz velünk Sheez, a legnagyobb DJ, de most lehet, hogy ő most csak piászni fog, nagyon nagy piás. Ismerjétek? Flor Tomika is itt van velünk, majd megkérdezi tőletek, hogy mizu. Na, akkor indulás, megyünk. Mindjárt ott vagyunk. Na. Garfield, jövünk!